A városállamok kialakulása és Atén helyzete. A görög civilizáció a Kréte 8.-7. században számos független városállamra, vagyis poliszra bomlott, amelyek politikai és gazdasági önállóságuk mellett közös nyelvvel és vallással rendelkeztek. A poliszok területileg kicsinyek voltak, központjuk gyakran egy fellegvár, azaz Akropolisz volt, amely védelmi és vallási szerepet is betöltött. Atén a Balkán-félsziget déli részén, az Atikai félszigeten feküdt, és kedvező fekvése miatt már korán jelentős településsé vált. A városállam lakói alapvetően 3 rétegre oszlottak: a polgárjoggal rendelkező aténi férfiak, a bevándorlók, vagyis metoikoszok, akik nem rendelkeztek polgárjoggal, de gazdasági tevékenységet folytathattak, valamint a rabszolgák, akik a társadalom legalsó rétegét alkották. Atén kezdeti államformája királyság volt, de a Kréte 8. századra ez átalakult arisztokratikus köztársasággá, amelyben a földbirtokos arisztokrácia birtokolta a hatalmat. Az államot az arkhónok irányították, akiket a leggazdagabb családokból választottak. A nép, vagyis a démosz politikai jogok nélkül maradt, ami gyakori társadalmi feszültségekhez vezetett. Ezek a konfliktusok alapozták meg a későbbi reformok szükségességét, amelyek a demokrácia kialakulásához vezettek. Drakón törvényeikre de 621-ben Athénban a társadalmi feszültségek miatt szükségessé vált a törvények írásba foglalása, hogy megelőzzék a jogtalanságokat és az arisztokraták visszaéléseit. Drakón törvényei rendkívül szigorúak voltak, innen ered a drákói szigor kifejezés, de jelentőségük abban állt, hogy a törvényeket először kodifikálták, így azok hozzáférhetővé váltak minden polgár számára. Ez volt az első lépés a jogegyenlőség irányába. Szolón reformjaikra 594-ben. Szolón reformjaival tovább enyhítette a társadalmi feszültségeket, eltörölte az adós rabszolgaságot, és bevezette a timokratikus alkotmányt, amelyben a polgárok politikai jogait a vagyoni helyzetük alapján határozta meg. Ezzel lehetőséget teremtett a középrétegek számára a politikában való részvételre. Kleisthenész reformjaival megszüntette a vérségi alapon szerveződő politikai egységeket, és bevezette a füléket, azaz 10 területi egységre osztotta Athént. Minden fülé 3 régióból állt, városi, tengerparti és belső területek, így biztosította a különböző társadalmi rétegek arányos képviseletét. A fülék alapján szervezték meg a búlét, vagyis az 500-ak tanácsát, amely az állam irányításának központi szerve lett. Ez a rendszer elősegítette, hogy a polgárok származás helyett földrajzi elhelyezkedés alapján vehessenek részt a politikában, ezzel csökkentve az arisztokrácia befolyását. Az athéni demokrácia bukása több tényező következménye volt. A Peloponnészoszi háború, ami Ipes 431 és 404 között zajlott, kimerítette Athén gazdaságát és katonai erejét, miközben meggyengítette a poliszok közötti egységet. A háború végén Spárta legyőzte Athént, és rövid időre oligarchikus rendszert, a 30-ak zsarnokságát kényszerített a városra.